Köszöntök mindenkit nagy szeretettel, ebben a videóban azt fogom bemutatni, hogy milyen konkrét gyakorlati veszélyekkel járnak az interneten terjedő álhírek, átverések és pletykák. A valóságban ezek milyen veszélyeket jelentenek ránk. Én mindig megkapom ismerőseimtől azt, hogy miért foglalkozok ezekkel az álhírekkel, hát ezek nagy része csak ártalmatlan átverés. Ebben valóban igazuk van, de látni fogjuk, hogy a gyakorlatban is komoly problémákat, adott esetben halálos végkimenetelű problémákat tudnak okozni az álhírek. Nézzünk erre néhány példát. Az egyik ilyen, amikor pletykák terjednek, és a közösségi médiában terjednek a pletykák. Ezt egészen konkrétan egy település kutatáson egy magyar faluban találtam, gyűjtöttem, mint ahogy Kodály Zoltán és Bartók Béla a népdalokat, én az álhíreket és a pletykákat gyűjtöttem. Itt arról szólt a pletyka, hogy a közösségi médiában pánik tört ki a faluban élők között, hogy kék autóból egy férfi tortával csalja magához a gyerekeket. Annyi volt a valóság alapja, hogy az egyik apuka, akinek a gyermekének születésnapja volt, vitte az iskolai ünnepségre a születésnapi tortát, és kereste, hogy hol van az iskola, és megkérdezte valakitől az utcán, hogy merre kell kanyarodni az iskola felé, és abból terjedt el ez a pletyka. Tehát legyünk nagyon-nagyon óvatosak, amikor olyan egyébként ijesztő és az előzetes képzeteinkbe beleillő értesüléseket látunk, például ez a fekete furgon, fehér furgon, ami a gyerekeket rabolja, ez ilyen visszatérő városi legenda, ezen alapult ez a pánik is. Szerencsére nem történt belőle probléma, tehát nem verték agyon az apukát, aki kereste a gyerekét, de egyébként ebből súlyos dolog is kisülhetett volna. Tehát nagyon-nagyon óvatosan kell és fenntartásokkal kell kezelni minden ilyen hírt. Elsősorban hivatalos forrásokból kell tájékozódni, tehát hogy a rendőrség is közli, hogy igen, baj van, vigyázzunk, akkor oda kell figyelni, de amikor csak a közösségi médiában terjed valami, akkor azért azt fenntartásokkal kell kezelni. Mint például, ami Mexikóban történt, itt ebből konkrétan haláleset, ez az eset halálesettel végződött, halálos kimenetelű volt. Itt pletyka terjedt el egy mexikói faluban gyerekrablókról, 2018-ban történt az eset, és 2 embert halálra égettek a feltűrődött tömeg, akik kritika nélkül elhitték a WhatsAppon terjedő pletykát, hogy na, 2 ember van, aki itt gyerekeket rabolták. És amikor kiderült utólag, hogy ők ártatlanok voltak, akkor ugye az őket már nem hozta vissza. Tehát sok esetben nagyon komoly következményei vannak az álhíreknek és ellenőrizetlen pletykáknak. Hasonló eset történt Indiában, egy indiai faluban, ahol WhatsAppon, illetve szóbeli pletykák révén terjedt el, hogy hosszú hajú emberek gyerekeket rabolnak a faluban, és a képen látható hosszú hajú zenészeket vélte gyerekrablónak a tömeg, mindenféle megalapozott információ nélkül, és őket is agyonverték. Pedig egyébként utólag, hogy kiderült, ártatlanok voltak. Magyarországi eset ugye 2006-ban Szögi Lajost olasz liszkán verték agyon, amikor ugye autójával elsodort egy kislány, akinek hála Istennek semmi baja nem lett, de a rokonság körében az a pletyka terjedt el, hogy meghalt a kislány, és senki nem ellenőrizte a valóság tartalmát, hanem mindenki csak indulatból cselekedett, és ez végződött halálos kimenetellel sajnos. Tehát egy ártatlan embert vertek agyon. Tehát nem csak Mexikóban, Indiában és a világ távolabbi részein történnek pletykákon alapuló halálesetek, hanem sajnos Magyarországon is. Tehát valós a pletykák, álhírek és híresztelések veszélye. Tehát ezek komoly veszélyt jelenthetnek a valóságban is. Brazíliában 2014-ben történt egy ilyen eset. A képen látható hölgyről terjedt el az a pletyka, hogy ő gyerekeket rabol, és aztán boszorkányos rituálénak veti őket alá, és gyakorlatilag agyonverték ezt az egyébként 2 gyerekes anyukát, és utólag kiderült, hogy semmi nem volt igaz a pletykákból. Haláleset nem történt, de nagyon nagy felfordulást okozott. Franciaországban terjedt el az úgynevezett fehér furgon legendája, ez egy városi legenda, fehér furgon vagy fekete furgon, amikkel gyerekeket rabolnak. Ez egy visszatérő legenda, világszerte megfigyelhető, tehát nagyon óvatosan kell ezekkel a hírekkel bánni. Franciaországban azt terjedt el, hogy román és bolgár állampolgárságú romák raboltak el gyerekeket szervkereskedelem céljából, és a franciaországi roma közösséget ezek után nagyon sok támadás érte. Egyesült Államokban is az egyik leghíresebb eset az úgynevezett Pizzagate botrány, amikor
egy ember bedőlt azoknak a híreszteléseknek, hogy egy pizzeria aljában pedofil hálózat működik, és ő gépfegyverrel odament a pizzériába, hogy ő rendet tesz. Hála Istennek nem történt halálos áldozat, de ez is mutatja, hogy a közösségi médiában terjedő híreszteléseket azért minimum fenntartásokkal kell kezelni, és hogy milyen jelei vannak ennek, milyen visszatérő jelei, mikre kell figyelni, ezekről a médiadetektív videókban fogtok hallani. Szintén egy álhír a Romániában terjedt el, tehát a románok és a magyarok közötti ellentéteket szította föl teljesen, feleslegesen ez az álhír, hogy Trump és Putyin Budapestre látogat, és Orbán Viktorral majd közösen felosztják Erdélyt. Tehát ez is indulatokat kelthet, indulatokat szíthat emberekben, tehát fenntartásokkal kell minden ilyet kezelni. Itt az álhíreknek már több visszatérő jelét is láthatjuk. Nagyon hosszú cím, nagybetűk indokolatlan használata, írásjelek halmozása, több kép egymás mellé vágása és érzelemkeltés. Ugyanez igaz erre a hírre, erre az álhírre, ami arról szól, hogy roma fiatalok halálra vertek egy 3 gyerekes magyar tanárnőt, semmi nem volt igaz belőle, lopott képeket raktak egymás mellé, nagyon hosszú cím van, a nagybetűk indokolatlan használata, írásjelek halmozása, erőteljes érzelemkeltés, tehát az álhírek minden jele visszaköszön. Ugyanez igaz a Ronaldóval kapcsolatos, ez már pozitív érzelmeket felkeltő álhír, ez arról szól, hogy Cristiano Ronaldo megmentette a 6 éves kis beteg Noémi életét. Ebből annyi igaz, hogy Noémi valóban beteg volt, és a szülei egy nagyon drága kezelésre gyűjtöttek. Miután ez az álhír elterjedt, utána leálltak a gyűjtések, tehát a valóságban is károkat tud okozni az álhír. Az adományok leállása után a szülők a mainstream médiához fordultak, hogy közöljék, hogy Ronaldo nem segített nekik, Ronaldo azt se tudja, hogy a világon vannak. Itt is egyébként 2 kép egymás mellé van vágva, ez is álhírre utaló visszatérőjel, illetve a hírforrása megbízhatatlan, ma-reggel.me a hírforrás. Tehát visszatérő jelek itt is felfedezhetők. Aztán nagyon sokan kapunk az utóbbi időben ilyen SMS-eket, hogy például csomag kézbesítését blokkolták. Ezt például azért hoztam példának, mert van olyan áldozat, aki rákattintott erre a linkre, mert tényleg egyébként csomagot rendelt, és azt hitte, hogy valóban blokkolták a kézbesítését, és megadta a bankkártya adatait, és több 100 000 forintot emeltek le róla a csalók. Tehát nagyon-nagyon óvatosan kell ezekkel bánni. Itt egyébként álhírre utaló jel rögtön már az, hogy nincsenek kékezetek. Az ékezetek hiánya, helyes íráshibák, rossz megfogalmazás mindig átverésekre utal, illetve ez a link ez teljesen gyanús, tehát, és nem tudjuk, hogy honnan jön. Tehát nagyon-nagyon óvatosan. Ugyanez igaz erre az SMS-re, ami arról szól, ezt konkrétan én kaptam, hogy zárolták a Mastercard típusú bankkártyámat, rám is ijesztett egyébként, amikor ezt először megkaptam, de gondoltam, hogy tipikusan álhírre utaló jel, csalásra utaló jel, hogy rám ijeszt, és ez így is van, és egyébként nem Mastercard típusú bankkártyám van. Tehát, de hogyha valaki ezt nem gondolja végig hideg fejjel, hanem megijed, és erre a linkre rákattint, akkor, és adatokat ad meg, akkor onnantól kezdve komoly esélye van rá, hogy el fogják lopni a pénzét. Jobb esetben csak az adatait, rosszabb esetben a pénzét is. Tehát nagyon-nagyon óvatosnak kell lenni. Az álhírek, a csalások és az átverések komoly problémákat tudnak okozni a valóságban, tehát ezekkel foglalkozni kell. Ennyit szerettem volna mondani röviden bevezetőként arról, hogy miért érdemes komolyan vennünk az álhíreket és az internetes csalásokat, bármennyire is ártatlannak tűnjenek, azért, mert a későbbiekben ezek komoly károkozással, adott esetben életek elvesztésével járó tragédiákkal is végződhetnek.